Halak. Február második fele. Pozitívum, negatívum és egy tanács. Drága halacskák, itt már kezdődnek a születésnapok. Úgyhogy a februári halacskáknak boldogságos születésnapot kívánok. Valami kiugrott, na nézzük. Pozitívum, pozitív energiákat. És egy pozitív kártyát kaptunk, hetes, érmék. Amiért dolgoztunk, megkapjuk a jutalmat. Érdemes volt dolgozni, érdemes befektetni. Csak egy picikét várni kell lesz még. Ez a kártya kiugrott. Na nézzük csak a következőt. Valami, ami... Az értékünk, az növekedni fog. Tehát bármi lehet ez. Például, ha van egy földünk, akkor annak az értéke növekedni fog. Vagy van egy lakásunk, annak az értéke is növekedni fog. Vagy ha van egy gyűjteményünk például, annak az értékeit növekedhet. Megyünk tovább. Nagy árkánum, a szerelmesek. Ó, milyen kártya. Hát először is a döntés. A döntés ide tartozik. A válasz utak. Választani kell, dönteni kell. Ez egy fontos döntés lesz. Általában jól szoktunk dönteni, amikor kijön ez a kártya. És pozitívumot nézünk. Lehet, hogy lesz egy lehetőségünk befektetni. Jó lesz az a befektetés. Vagy szerződést kötni valakivel, partnerségre lépni valakivel. Akkor jó lesz ez. Február nagyon jó hónap. Valamit elkezdeni, valamit aláírni, egy fontos dolgot, egy partnerséget kötni, egy szövetséges találni, megegyezni valakivel, elkerülni a bíróságot például. Nagyon jó a február. A bolygók állása tökéletes. Megyünk tovább. Nos, a világ. Nem semmi nagy árkánum, a világ a 21-es. Maga a 21-es szám, ez egy szerencse szám. A világ, minden, ami külföld, az ehhez a kártyához tartozik. Itt az utazástól, a tanulástól külföldön, a vízum, az idegen nyelv tanulása, minden, ami külföld, ide tartozik. Külföldről jöhet a segítség, külföldről kaphatunk egy ajándékot például, az is ide tartozik. De ez a kártya, miért is tetszik nekem? Mert mindig azt üzeni, hogy egy ciklus itt befejeződik, és egy új ciklus kezdődhet az életünkben. És ráadásul, hogy itt vannak már a születésnapok, és a születésnapokkal mindig egy új ciklus kezdődik. Ez egy új forgatókönyv. Ez egy második szint. Egy jobb, egy szebb, egy sikeresebb. A világ a lábaink előtt van. Na nézzük csak. 8-as. Szeretem ezt a kártyát is. Botok tűzenergia, a gyorsaság kártyája. Valamit gyorsan elérhetünk. Jöhet a váratlan szerelem például. Ugye a szerelmesek és a botok 8-as. Nagyon szenvedélyes kártya. Gyorsaság és szenvedély van ebben a kártyában. Szerelem első látásra, a fogantatás is ide tartozik, igen. Sőt, a gyermekáldás ehhez a kártyához is hozzátartozik, ez egy plusz információ valakinek. Gyorsan összeházasodunk, gyorsan megkérik a kezünket, gyorsan összepakolunk. Elutazunk nyaralni, pihenni a nászútra, de ez a kártya jó híreket ad nekünk. Jó hírt kapunk lehet, hogy külföldről, tehát jön az a hír, vagy az a csomag például jöhet. Nagyon jó. Ha esetleg itt vártunk valamit, valamiért dolgoztunk, és várjuk a sikert, de még nem jön,
akkor itt már beindulnak a dolgok. Tehát lesz az az elmozdulás abból az álló pontból. Megyünk tovább. Ötös. Jaj, de jó, hogy ez az ötös a pozitívumra jött ki. A konkurencia kijött. A konkurencia. Le kell őket győzni? Le. Sikerülni fog? Sikerülni fog. Lehet, hogy valaki egy új munkahelyet keres. Lehet, hogy külföldre valaki akar menni dolgozni. De többen pályáznak erre a munkára. Legyőzzük a konkurenciát. Egyébként ilyen tisztességes konkurencia szokott lenni. Ilyen sportszerű harc szokott lenni. Lehet, hogy valaki tényleg részt fog venni egy versenyen. Bármilyen verseny lehet ez. És akkor övé a siker. Négyest kaptunk, kelyhek, víz, energia. Amikor kijön ez a kártya, akkor az ember valamiért egy picikét szomorú. Várok egy munkát, jönnek azok a lehetőségek, de valamiért nem tökéletes. Valamiért nem vagyok annyira boldog tőle. Például jön egy munka, nagyon jó, erre a munkahelyre vágytam, ilyen fizetésre vágytam, de messze van az a munkahely. És ugye, mire odaérek a munkahelyemre, mire hazaérek, ez megint idő, az idő viszont az egyik értékünk. Jó? Nem kell szomorkodni, nem kell elkeseredni, mert jönni fog a megfelelő lehetőség. És ráadásul, tehát a fenti erők azért védelmeznek minket, ebben a kártyapakliban lehet látni, hogy itt van egy esernyő. Egy esernyő. Ez egy szimbólum. Tehát itt a kártyán is az esernyő védi a hölgyet. Védi. Akár az esőtől, akár a naptól, de védi. Tehát mi is védve vagyunk. Van az a biztonság. Lehet valakire számítani. Valaki segíthet nekünk valamit megoldani. Na, menjünk tovább. Negatívum, mi az, amit el lehet kerülni? Na, mi lehet itt? 9-es kelyhek. Kelyhek, víz, energia, ti energiátok. Ez a kártya magába pozitív, a boldogság, a jólét ide tartozik. Ez az a kártya, amikor teljesülnek az álmok, a vágyak, viszont negatívumot nézünk, tehát lehet itt valamilyen akadály. A kelyhek még ez maga az alkohol, minden, ami mérgez minket, például a gyógyszerek is ide tartoznak, óvatosan, nehogy mérgezést kapjunk. Lehet, hogy valakinek ilyen munkahelye van, ahol mérgekkel dolgozik, vegyszerekkel dolgozik. Lehet ez egy olyan hely, ahol van alkohol, kávé, lehet ez egy bár, ott lehet valamilyen akadály. Na nézzük csak, a napocska. A napocska, a legszebb, a legjobb kártyát kihoztuk a negatívumra, ez nem jó jel. Tehát valami el fogja sötétíteni ezt a napocskát. Tehát jönnek a felhők, gyülekeznek a felhők. Gyülekeznek a felhők. Mi van itt? Ötös negatív kártya, érmék. A pénztelenség, vagy a váratlan anyagi kiadás ide tartozik, vagy a betegség. De a lényeg, hogy ez a kártya mindig azt tanácsolja, hogy a hit azért az velünk legyen. A hitet nem szabad elveszíteni, a reményt nem szabad elveszíteni, nem szabad. Tehát hinni kell, hogy igenis le tudom győzni az akadályokat, a problémákat. Lesz segítségem, az univerzum segít.
erős vagyok, meg tudok birkózni ezekkel a problémákkal. És ez a kártya még azt szokta üzenni, ha netán segítségre van szükségem, akkor azt fogadjam el. Tehát fogadjam el másoktól a segítséget. Király. Tűzenergia. Kos, oroszlán vagy nyilas. Na, egy ilyen király egy picikét meg tudja itt keseríteni az életünket. Itt most dominál a tűzenergia. Tehát a tűzenergia az tud minket melegíteni, vagy meg tud minket égetni. Itt túl sok a tűzenergia, és erős tűzenergiát kapunk. Jó? Óvatosan, nehogy megégjünk. Bármi lehet ez. Lehet, hogy valaki kölcsön ad pénzt, és nem kapja vissza például. Lehet, hogy valaki belemászik egy új kapcsolatba, lesz ott nagy szenvedély, tehát égni fog az a tűz. Nehogy megbánjuk, ugye? A második kilences, a második csodálatos kilences, a kelyhek itt viszont az érmék, az értékek, a jólét megint csak veszélyben van. A jólét, a komfort és az egészség. Jó? Azért február még tél, ugye? Könnyebben megfázunk. Na nézzük, csak mi lehet még itt. Királynő, érmék, ez viszont pénz. Milyen érdekes. Nagyon gyakran ez a királynő vagy bika, vagy szűz, vagy bak. Tehát egy ilyen személy lehet, hogy tehát ez a harmadik érmék. Az érmék értéke. Tehát lehet, hogy ez a személy csalódást okoz nekünk. Valamit ígért, nem teljesíti az ígéretet. Vagy várunk pénzt. Ez lehet bank is. A bank is lehet. Nem kapjuk meg azt a bizonyos pénzt, azt a bizonyos összeget, azt a bizonyos hitelt. Az nem jelenti azt, hogy később nem kapjuk meg, most lehet itt valamilyen akadály. Egy házas pár is ez lehet. Királynő, király. Ugye? Ez lehet egy házas pár is. Aki lehet, hogy a szüleink megbetegszenek, vigyázni kell ezt rájuk. A betegség mindig pénzkiadással jár, ugye? Tehát ez is benne van a kártyapakliban. De lehet, hogy nekünk kell ezt gondoskodni. Nekünk kell ezt költekezni. Többet váratlan kiadás itt lehet. Jó? A komfortunk egy picikét itt meg lesz bolygatva. Vagy akár nem picikét. Attól függ, ugye ez általános kirakás. Húzzunk egyet? Húzzunk egyet itt. Húztunk a bakoknak, húztunk a vízöntőknek, húzzunk még egyet a halacskáknak. Hiszen a Plútó ugye most a bakcsillag egyben van, lassan átlépi ezt a határt és belép a vízöntőbe, de 20 év múlva a Plútó a vízöntőből a halacskákba fog átlépni. Húzzunk halacskát. Egyet a pozitívumra és egyet a negatívumra, jó? Na nézzük, mit kaptunk. 6-os kelyhek. Pozitív kártya, kelyhek, vízenergia, a ti energiátok. A 6-os, ez maga a nosztalgia, ez maga a múlt, ez valami olyan dolog, ami boldoggá teszi az ember lelkét. Ez lehet egy ajándék, ez lehet egy apróság, egy nagyon apró ajándék, egy nagyon apró gesztus, de mégis nagyon nagy hatással van az ember lelkére.
örömöt okoz. Lehet, hogy valaki megdicsérik minket, hogy milyen jól nézel ki. És ez egyszerűen jól fog esni. Vagy lehet, hogy valaki bevállal helyettünk egy napot a munkahelyünkön. És ez is nagyon jól fog esni, tehát itt van. Vagy megdicsérnek, milyen jól nézzek ki, milyen jól a ruhán. Tehát valamilyen öröm itt várható. Ezért ez pozitív kártya. Vagy találkozhatunk olyan emberekkel, akikkel rég nem találkoztunk, és ez is nagyon jó lesz. Vagy egy olyan helyre mehetünk, ahol valamikor voltunk, pihentünk, nyaraltunk, a gyermekkorunkat ott töltöttük, és megint ott leszünk. Tehát ez egy pozitív kártya. A pozitívumra pozitívumot kaptunk, viszont a negatívumra negatívumot kaptunk megerősítésnek, és nem akármilyet, ez is ötös. Az ötösök, itt a második ötös, ugye van kelyhek, és van kardok. Az ötösök, ez mindig egy töréspont. Mindig egy nehéz szakasz, amit, hát, meg kell birkózni vele? Igen. És ráadásul ez nem konkurencia. Ha erre a kártyára azt mondtam, hogy konkurencia, akkor ez meg ellenség. Ez egy ellenség. Ez egy szúrós, fájdalmas ellenség. Ráadásul alaptomos ellenség. Kardok, ez maga a beszéd. Itt hát egy csúnya szócsata is lehet. Itt lehet, hogy kibeszélnek a hátunk mögött. Lehet, hogy ellenünk valamit felhasználnak, valamilyen dokumentumot, mert a kardok az maga a dokumentum is. Tehát ez egy jó erős figyelmeztetés, hogy többet ésszel, mint szívvel. Jó? Muszáj okosnak lenni. Apollusz kártyánk, egy király tűz energiát kaptunk. Ilyen király van a negatívumon, jó? Ez egy plusz figyelmeztetés valakinek, hogy egy ilyen király megkeserítheti egy picikét az életünket. Elsősorban kos, oroszlán vagy nyilas, vagy olyan típusú lehet, ilyen nagyon akaratos lehet, manipulátor lehet. Lehet ez egy családtag, lehet a főnökünk. Viszont valakinek ez a kártya azt üzeni, hogy olyannak kell lenni, mint ez a király, céltudatosnak. Ez a király nem áll meg, amíg el nem éri a célt. Ez egy igazi vezér. Ez nem fél az akadályoktól, sem az ellenségtől. Hát legyünk ilyenek, mint ez a király. Tűzenergia, amit elérünk a tűzenergia alatt, azt már nem tudják tőlünk elvenni. Az már fix. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Sziasztok!